Bár nyári szünetet tart a pécsi közgyűlés, csütörtökön rendkívüli ülésre hívták össze a képviselőket. A baloldali városvezetés kezdeményezte, hogy a Baranyai megyeszékhely önkormányzata lépjen ki a pécsi többcélú agglomerációs társulásból. Ezt egy törvénytervezet miatt kell megtenniük. Központi költségvetéstől kapott támogatásokat a helyi önkormányzatok az általuk irányított költségvetési szervek és azon társulások útján használják föl, aminek a helyi önkormányzat a székhelye, ezért az adatszolgáltatási kötelezettséget akkor lehet teljesítettnek tekinteni, a társulási körzetébe tartozó valamennyi alany teljesíti az adatszolgáltatási kötelezettségét. Ez feketén-fehéren azt jelenti, le is írják a törvénymódosítás magyarázataként, hogy egyértelműen a gesztor önkormányzat mellé rendelik a kockázatot. Ezt én nem tudom másképp értelmezni. Az önkormányzatoknak az államháztartás információs rendszerén keresztül időközi költségvetési jelentés formájában havonta kell adatot szolgáltatniuk a Magyar Államkincstárnak, valamint negyedéves mérlegjelentést is kell adniuk. Ezek elmaradását büntetni ugye a törvénymódosítási javaslat, amit júliusban fogadnának el, hogy az egész éves normatív támogatását elveszítheti a társulás. A pécsi többcélú agglomerációs társulásnál 4-5 önkormányzat nem teljesítette ezt a feladatát a 41. Egyből. Ezért akar kilépni Pécs, mert 9 milliárd forinthoz nem juthat hozzá, mondja a baloldal. A nemzeti oldalról elhangzott, hogy a szabályzat szerint ki lehet zárni ezeket az önkormányzatokat a társulásból. Ráadásul csak törvényjavaslatról van szó, ami ellen kifogást tehet Pécs. Ezért nem kell kilépnie a társulásból. Végül a baloldali többség a kilépés mellett döntött, a jobb oldal kivonult a szavazásról. Ez egy ilyen márkizai módszer, hiszen az egyetlen város az országban Hódmezővásárhely volt, ahol ezt megtették eddig. Gyakorlatilag nem szól másról ez a kilépés, mint arról, hogy a kis települések, a kis térségnek a forrásait lenyúlja a városi önkormányzat. Vagyis büntetik a vidéket, hiszen nem tudnak majd olyan szociális oktatási és egyéb szolgáltatásokat nyújtani, mint eddig. Politikai bosszúról van szó valójában, véli a képviselő. Ezt is ki lehet mondani, hogy miután a kis településeken élők nyilván döntő mértékben a Fideszre szavaztak, ezt még így is felfoghatjuk, hiszen így el is hangzottak ilyen megfogalmazások, hogy csapdát állított a parlament a településeknek ezzel a törvényjavaslattal. Tehát érződik, hogy valóban politikai megfontolások is a döntés mögött vannak, és ezzel büntetni akarják a vidéki szavazókat. Pedig Pécs is nyer a környező kis településeken, hiszen több ezer munkavállaló jön nap mint nap dolgozni a megyeszékhelyre. Ez pedig növeli a pécsi iparűzési adóbevételt a képviselő szerint.